Ha azt mondom Cserhát, egyre több embernek jut eszébe a Kék Túra útvonala, hiszen a Nógrád vármegye meghatározó hegyvonulatát is keresztülszelő kéken évszakról évszakra növekszik a bakancsos turisták száma. Persze a Cserhát bőven rejteget titkokat a kékről letérők számára is, ezek közül néhányat villantok fel ebben a videóban. A túrázónak érdemes felkutatni a régi térképeket is, mondjuk belenézni az 1700-as években készült első és második katonai felmérésbe. Ha az ember a régi térképek tanulmányozása után veszi magának a fáradtságot és letér a ma jelzett turista ösvényekről, a hazai erdőkben olyan felfedezések várhatják, amelyek valóban megérik a fáradtságot. Ezt a helyet az 1700-as évek végén elkészített első katonai felmérés egy M betűvel jelzi a térképen. Mivel az első katonai felmérés az osztrák birodalom országait mérte fel, ezért az M betű rövidítéséről tudjuk, hogy az Mühle volt, azaz a malom szó rövidítése. Katonai térképeken nyilvánvalóan katonai célzattal jelezték azokat az objektumokat, amelyek valamilyen szempontból érdekesek lehetnek. A malom természetesen ilyen volt. Aki letér a Kék Túráról Romhány közelében, ma is megtalálja ezt a helyet, igaz, ma már csak az emlékeit ennek a malomnak. És ha már a Cserhátban járunk a vállalkozóbb szellemű túrázók, a 250 éves malom romjainak megtekintése után akár azt is megnézhetik, hogy milyen a Cserhát igazi arca, azaz milyenek a vízmosások egy jó kiadós 40 mm-es eső után. Mi történik, mit láthatunk, ha az országos Kék Túra cserháti szakaszát választjuk? Túráink leginkább hegyi jellegűek lesznek, jelentős szintkülönbségekkel. Nógrádtól Mátraverebéig 28 települést érintünk majd. Kastélyok, kúriák, hegyek, csúcsok, gerincek, kilátók kerülnek utunkba. A tájat jól belátni például az Ipolyerdő Zrt. Által 2017-ben átadott Prónai kilátóról, amely Romhány és Alsópetény között félúton a Kecskekő tetején magasodik. 23 méteres kilátó az Ipolyerdő Zrt. Egyik legnépszerűbb turista látványosságává vált nagyon rövid idő alatt. Ha már Romhány közelében járunk, megmutatok egy nem sokak által ismert, ám de igencsak döbbenetes helyet. Egy bányatáróban vagyunk, valahol a Romhányi hegy gyomrában. A tárót valamikor az 50-es években nyitották, de maga a kőzet, ami itt van, 25-30 millió évvel ezelőtt keletkezett háshegyi homokkő, illetve agyagréteg, és meglepő következtetéseket lehet levonni belőle, hiszen amit látni fogunk, az egy fa, ami gyakorlatilag megkövesedett, illetve elszenesedett itt benne a falban. És még mindig Romhány, de már az ember és nem a kövek történelme. A Cserhát egyik legemblematikusabb fája a Romhány melletti Rákóczi-török mogyoró. Több mint 300 éve áll már a község határában, és több legendája is van. Az egyik szerint második Rákóczi Ferenc innen nézte utolsó csatájának végkimenetelét 1710. január 22-én. A másik szerint már Rodostóból bújdoklása idején hazaküldött egy török mogyorófa vesszőt, hogy szúrják le utolsó csatájának helyszínén. Akárhogy is, a Rákóczi-török mogyorófa Romhány határában még mindig őrzi a fejedelem emlékét, és szerte a Cserhátban találni olyan fákat, amelyek valamilyen szempontból fontosak az ott élő közösségnek.
Amit még a fákról el lehet mondani a Cserhátban, az az, hogy sok van belőlük. Nógrád vármegye az ország legerdősültebb vidéke. Leginkább csertölgy, tölgy, illetve akáca az, amivel találkozik az erre járó, de elvitve fenyvesekbe is bele-bele kószálhat, habár az éghajlat változása miatt utóbbiból egyre kevesebbet látni. A Cserhát északkeleti peremvidékén vagyunk, nem messze Nógrád Szakáltól, illetve a méltán híres Ipolytarnóctól, ez a Paluc Grand Canyon. 15 millió évvel ezelőtt egy folyam hullámzott ezen a területen, amely deltatorkolattal torkollott a sekélyvízű tengerbe. Ez a torkolat egy erős sodrású folyóé volt, és ez a folyó sok követ hozott ide, illetve ezeket a meredek partfalakat vágta a keményebb kőzetbe. A Paluc Grand Canyon máig a Cserhát vidék egyik legrejtélyesebb része. ...50 kilométernyire délre a Párizs-patak völgyétől, a Bér melletti nagy hegyoldalában a Cserhát vulkáni tevékenységének végét idézi egy világviszonylatban is érdekes geológiai jelenség. A béri andezit ömlés a Cserhát egyik kiemelkedő látványossága, több mint 100 évvel ezelőtt a Holzer család nyitott itt bányát, hiszen ez az andezit nagyon jól megmunkálható építőkövet ad, és a kő kitermelése után bukkantak felszínre ezek az andezit telérek, a 15 millió évvel ezelőtt kihúnyt vulkán maradékai. A láva ilyen nagyon érdekes íves formában kövesedett itt meg, és ez hozta létre ezt az egyedülálló látványosságot. Erdők, kövek, kacskaringós utak, vízmosások, szántóvá tett lankás dombvonalatok vidéke a Cserhát. Megismerésre ajánlom. Az elmúlt pár percben csupán felvillantottam miért. Miközben ez a videó készült, találkoztam olyanokkal is, akik már elkezdték az ismerkedést. Egyikük se bánta meg. Te sem fogod. Régóta túrázom, tehát bejártam már a fél országot szinte. Ez a kék túra most nagyon-nagyon sokat adott. Azt mondom, hogy Magyarország egy csodás kis ország.